Sziasztok, Kőház vagyok a GSM Takács Kft-től. Videó tesztünkkel jelentkezünk. Az első videónk a HTC Evo 3D-ről fog szólni. Ezt fogjuk kicsit közelebbről bemutatni, pár érdekességet elmondani róla. Az Evo 3D-t lényegében két telefonhoz hasonlíthatjuk. A HTC előző szériás telefonjához, a Sensationhöz, illetve a másik, az első 3D-s telefonhoz, az Optimus 3D-hez, amit az LG gyártott. Mondjuk is a dobozt, nézzük meg, hogy néz ki a készülék. Első látásra is látjuk, hogy elég nagy a készülék, elég vaskos, robosztus jellegű, ha ez a zsebünkben van, biztos, hogy észreveszünk, hogy van nálunk valami. A HTC Evo 3D egy 1,3 megapixeles előlapi kamerával van ellátva, található rajta ezen kívül egy 3,5-es jack dugó, két 5 megapixeles hátlapi kamera, egy micro USB slot, ami nem úgy, mint a Samsungnál, itt nincsen fedve. Kéz alatt található 4 érintésérzékeny gomb, a home gomb, a menü gomb, a visszagomb és a telefonon való keresés szolgáló keresőgomb. A telefon bal oldalán található egy exponáló gomb, ami eddig már nagyon hiányzott a HTC-ről, nem is értjük, hogy az eddigieken miért nem volt, illetve a 2D és 3D világ közti kapu. A hátlap mögött található a microSD slot, ahova behelyezhetjük microSD kártyákat és bővíthetjük a telefon memóriáját. A kijelző 4,3 coll képátlóval QHD felbontással rendelkezik, pixel sűrűsége az SGS 2 és az iPhone 4 között helyezkedik el. A 3D tudásával kapcsolatban az Optimus 3D-hez tudjuk összehasonlítani, mint az LG gyártott. Igazából első ránézésre is felfedezhető a különbség. Az LG Optimus 3D-nél egy gomb benyomásával az egész menüt, játékokat, videókat, képeket 3D-sé tudtuk varázsolni. Ezt a HTC-nek teljesen kifelejtették. A 3D csak a fotók készítésekor, videók készítésekor és ezek megjelenítésekor jön elő. Hiba még az Evo-nál, hogyha fényképezni szeretnénk 3D-ben, és egy picit is mozdítunk a telefonon, teljesen szétesik az a 3D világ. Az Optimusnál ez a hiba nem jelentkezik, de hozzá kell tennünk, hogy ha nincsen semmi probléma és fixen tartjuk a készüléket, akkor egy szép 3D-s világ tárul elénk a HTC-nél is. A megjelenítés, hogy a Sense-nél már megszokhattuk, nagyon szép, dizájnos és egyszerű. A telefon bekapcsolásakor 7 kezdő oldalt is kapunk, amit egyesével lapozva mehetünk át, de egy nagyobb pörgetés esetén láthatjuk, hogy eléggé szépen elforog és váltakozik a képernyőnk között. Jelenettel találkozunk többel is, összesen 5-tel, a HTC-vel, a lejátszásival, az utazásival, munkahelyivel, illetve a társadalmival. A felszínt is tudjuk változtatni, ebből 3 van beépítve automatikusan a HTC-be, kiválaszthatjuk a kedvünkre valót, úgyhogy megállapíthatjuk, hogy a HTC eléggé jól kezelhető, személyre szabható. Az Evo 3D-ből sem marad ki a felső menü, hogyha legördítünk, a legutóbb használt alkalmazások, értesítések és a gyors beállítások érhetők el. Ahogy megszokhattuk, gyors beállításoknál azonnal a legfőbb dolgokat el tudjuk érni. Fontos szolgáltatás még a HTC-nél, ami abszolút pozitív pont, hogyha belépünk a menübe, megtaláljuk az átvitel alkalmazást, ami bármilyen telefonról segít e-mailjeinket, névjegyeinket, SMS-einket áthozni. Összegzésképpen még annyit érdemes elmondani itt a végén, hogy azért ne felejtsük el hibái ellenére, hogy a HTC volt a második gyártó a világon, aki 3D-s telefonnal rukkolt elő. Egyelőre úgy néz ki, hogy ebben az LG picit előrébb tart, de mi meg vagyunk elégedve a HTC technológiájával is, illetve hát a Sense 3.0 itt is nagyon jól teljesít, úgyhogy tudjuk ajánlani a készüléket. Végezetül köszönjük, hogy megnéztétek az első telefonbemutatós videónkat, reméljük tetszett, és továbbra is keresni fogtok minket. A telefont egyébként megtaláltak nálunk a gsmtakács.hu-n, követhettek minket Facebookon, Twitteren vagy a Google Pluson is, ahol egyéb érdekességet fölteszünk még a telefonról, illetve más mobilokkal kapcsolatos információkat is megtaláltok majd. Várjuk visszatiteket, sziasztok!